Jó. Most aztán vigyázzik, csak javakat mondjon, mert tele vigye a... Hát én Samantha vagyok. Na, Samantha. Persze, ugye. Na, tessék bemutatkozni. Na nézzük. Tessék bemutatkozni. Öröm. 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 Na, öröm. Hogy hívják? Hogy hívják magát? Samantha. Samantha. Milyen És szó? milyen Samantha? Csak Timpra. Szimpla Samantha. Valaki bejön a házba. Igen, anyukám. Ennyi? Ennyi? Nem, ez a negyedik, ez Jaj, a rázom. negyedik gondolat. Még- Hatosabb, azt Jó, akkor még rázunk. Mind az egész? Valaki be fog jönni a házamba. Az nincs benne a szarifában, az annál buszus. Azt külön számlálunk. A Várjál, cigarettát. elfelejtettem betenni. Most félbe hagyja anyukám akkor a szólás? Igen, már 65 éves vagyok, a felejtek. Na, Félbe hagyja jó szólás? fiatal. Most azért, mert nem adtál cigarettát. Soha nem felejtettem fiatal koromban. Adja már vissza a lejemet. Na, Akkor csinálj. Vagy a lejem vissza. Asztalra vissza. Ehhez csak igazol? hát ez mind beteljes, amit Akkor- szóltam. De még van két kívánságod. Hát van idő, drága. Rájön már. Nem sietünk. De még van két Aki kívánságod. siet a börtönbe, de azt is megmondom. Na Csabi? Sincs valami. Lehol akartál tenni? Na, akkor megkeresem, nem? Viszed magaddal, nem? Csukája van. Meg itt a kávé? Hát én nem hazudok, olyan igaz, hogy itt áll. Nem mondtam neked cigarettát? Na, Csabi. Még jósol. Még van két gondolat. Még van két kívánságod. Már be kell szigetet. Még van két kívánságod, nem? Gondolat. Hát mindjárt. Nem kívánságú, csak az igazat mondja. Gondolat. Jó parfümöt használ. Na, jó, mamám. Azt teszem justat. Tessék, mamám, gyújtsa meg magad. Na, hol van? Hogy? Az meg nem megy. Hogy nem megy, mamám? Na, gyújtsa meg. Nézd meg te. Hát, mamám. Olyan egy flambos. Na, mamám. Hallgassál most meg. Na, mamám. Egy sárkány, egy láttatájába. Na nézd. Na, Csuka, látod? Nagy nagy csesű. pénzt kapsz, egy kis pénzt kapsz. Kicsi? Csak itt. Más. Ezt mondta az előbb is. Mi azt mondja? Hát Kicsi? igen, a De pénzt kicsi? kapsz, amit úszasz a kártya. Annyi. Ezt Annyi. kettő úszasz. Annyi. La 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 la. Mama. Kicsi, please. Annyi. Kicsi. Jöjjön a pénzkor. Mindjárt megint nem volt. Megint. Frös. Mi van? Na mi van megvarázsolva? Robi, fejre kell csatlatatni kettőt. Nagy csesű. Feleségem? Nem, varázsolt ízetek. Egy nagy csesű név? Rosszat akar csinálni. Nem így. Na, Na megint. Telefon. igen. 2 telefon kap. Igen. Mámon vagy hónap. Kettő. Vagy már vagy ölölnek. Kapok két telefont? Ez a vagyok. Na már, ha ne, ő fogja. Ez az ötödik. Hát te felejtsd el, öreg vagy. Hát még egyet. Ezen kívül ez csak az ötödik lesz. Még van kettő. Azok. Na. Nem vagyok én csuparik. Akkor kerekszékről nem a buszus. Jaj, nem igaz. Kérj egy flambót. Kérj. Na, de maguk. Még se szolgál, hogy mondják is a Halloween. Igen, Elvittem szolgálati. ilyen férfi a új gyújtomat. Megászlóztam a fekete rákegye meg a Igen. Jó. Ez én vagyok.